Az elmúlt hónapokat Dél-Kelet-Ázsiában töltöttük, most azonban egy olyan régióba érkezünk, ahol eddig még nem jártunk. Egy régióba, ahol a több ezer éves kultúra és a legmodernebb technológia tökéletesen megfér egymás mellett. A következő 3 hónapban Kelet-Ázsiát fedezzük fel. Sokan kérdezik, hogyan választunk úti célt. Igazából nincs előre megírt tervünk, sokszor egy olcsó repjegy sodor minket tovább. Így jutottunk ebbe az országba, amiről alig tudtunk valamit. Gyertek és fedezzük fel együtt Dél-Koreát! Annyeonghaseyo. Megérkeztünk Dél-Koreába. Észak? Dél? Legtöbben Szöulba érkeznek és onnan utaznak dél felé, de mi fordított sorrendben járjuk be az országot. Hogy nézünk ki? Csodál. Adja fel, kérem, nagyon bőröngyit. Következő. Passporte. Tegye le a súlyát, túlsúlyos. Fizetnie kell, uram, nem érti? Fizetnie kell, túlsúlyos. Megérkeztünk Dél-Koreába, és már nagyon tetszik, bár eddig még csak a reptéren voltunk. Tök máshol lennék. Ilyen filmben, nem? Hát tök máshol vagyok. Mint eddig. Busan, Dél-Korea második legnagyobb városa, a maga 3,5 millió lakosával. Itt található Korea egyik ikonikus strandja, a Haeundae Beach, ami a felhőkarcolók közvetlen szomszédságában fekszik. Mi a strand közelében szálltunk meg, ami szerintünk a város egyik legjobb negyede, nem csak a tengerparti hangulat miatt, hanem mert a közeli sétányról gyönyörű kilátás nyílik a városra. Közvetlenül a szállásunk mellől nyílt egy street market, ahol a sok finomság mellett láttunk pár érdekes kaját is. Ilyen volt például az élő polip, amit a helyiek szeretnek, de nekünk nem volt igazán gusztusunk hozzá. Rák. És nem tudom, ezt most meg lehet-e így enni. Nem tudom. Megeszem. Amúgy nem rossz, olyan, mint amikor bogarat teszel, nem? Első koreai vacsorát. Egy seafoodos zöldhagymás balhé. Mivel Busanban sok a látnivaló, egyből nyakunkba vettük a várost. Egy különleges buddhista templomnál kezdtünk. De mitől különleges? Attól, hogy közvetlenül a tengerparton található.
Busanban vagyunk, Dél-Koreának a legszebb templomában. Legalábbis azt mondják, hogy ez a legszebb templomja. De az biztos, hogy az egyik legkülönlegesebb, mert buddhista templomok általában a hegyekben szoktak lenni, ez viszont közvetlenül a tengerparton van. Ami érdekesség még elmondható róla, hogy 1376-ban alapították, valamint 108 lépcsőfok vezet fel a templomhoz, ami a 108 emberi szenvedést jelképezi. Látjátok mögöttem, hogy sokan vannak, ennek az az oka, hogy most vasárnap van, és elég sok helyi is kijött, de így is gyönyörű. A templom után a város másik felére, Gamcheon Culture Village-hez indultunk. Eredetileg a koreai háború idején menekültek telepedtek ide, és szegényes, szorosan egymás mellé épített házakkal alakult ki a falu. Sokáig ez a város egyik legszegényebb negyede volt. A 2000-es években művészek és diákok kezdtek új életet lehelni a környékbe. A Gamcheon szűk utcai tele vannak élénk színekkel, kreatív alkotásokkal, kis kávézókkal. Így lett a korábbi nyomornegyedből a város legszínesebb negyede. Segítség! Hagyott a férjem. Nömi. Vagyunk a Gamcheon Cultural Village-nél, ahol igazából ilyen kis színes házak vannak. Azt mondják, hogy Korea Machu Picchuja, illetve valamiért nagyon felkapott a kis herceg, van egy ilyen kis szobra is, ahol konkrétan hatalmas sor áll, hogy ott fotózkodjanak az emberek, illetve rábukkantunk egy kis boltra, ahol képeslapot is fel tud az ember adni. Hát mi is megtettük. Feladjuk a képeslapot, június 1 van. Kíváncsian várjuk, hogy mikor érkezik meg ez Magyarországra. Sok sétálás után éhesen érkeztünk a piacra, ahol kipróbáltunk néhány helyi street foodot. Vettünk egy ilyen bundás hotdogot, de ez itt, amint látjátok, ez cukor. Tehát így egy kicsit fura íze van a hotdognak és a cukornak így együtt. De azt amúgy megfigyeltük, hogy mondjuk sokszor keverik az édeset a sóssal, szóval amit mi sósnak gondolunk, sokszor valójában édes. Édes. Kajakoma után Sangdo Beach következett, ami Busan ikonikus tenger felett futó libegőjéről híres. Mi a libegőzést inkább kihagytuk,
Helyette beültünk egy kávéra a tengerparton, és onnan élveztük a kilátást. Itt pillantottunk meg a távolban egy másik Culture Village-t. Ez így nem jó. Még csak pár napja vagyunk itt Dél-Koreában, de már néhány dolog feltűnt, ami tökre más, mint a többi ázsiai országban. Például, hogy mennyire tisztaság van itt az egész utcákon. Hát így nagyon kontrasztos volt megérkezni Fülöp-szigetekről, a káoszból, egy ilyen rendezett városban. Igen. Érdekes, hogy ami feltűnt, hogy az autók ilyen csendesnek tűnnek, szóval, hogy ilyen nyugodtság fogadott minket. És így mondtam is Tominek, hogy milyen a halkok itt az autók, ami alapvetően hangosnak tartanék, de egy Fülöp-szigetek után, meg Dél-Kelet-Ázsia után Tuk-tuk meg motorhang után, ez durva. Őrült buszok, vagy ilyen teherautók, ahogy így tudnak ott közlekedni, szóval nagyon tetszik nekünk eddig Dél-Korea, de mondd tovább még mit meg a tűnt fel. kávé. Mindenhol kávézók vannak. Rengeteg, tényleg 100 méterenként van egy kávézó, és nagyon finomak, tényleg. Nagyon. Mindenféle ízesítés, nagyon jó kávék vannak, szóval ez így a mi városunk eddig Busan, szóval nagyon jó hely. Ami nem azt mondom, hogy negatív, csak kicsit kellemetlen volt az, hogy igazából nincsenek köztéri kukák, meg nagyon úgy kukák sem, szóval hogyha valamit, mondjuk egy street foodot eszik az ember, akkor most vagy magával cipeli a szemetet, vagy megkéri a helyet, hogy azonnal, tehát elfogyasztod, és akkor vissza tudod nekik adni. Szóval ez így nekünk egy kicsit szokatlan, meg kényelmetlen néha, Igen. de közben meg olyan tisztaság van, hogy tényleg. Nem is értem, hogy csinálják. Welcome to Santorini. South Korea. Itt is rengeteg cuki kávézó és szuvenyírbolt fogadott minket, és az egész helynek görögös hangulata volt. Ami elsőre feltűnt Koreában, hogy rengeteg fiatal pár sétál kézenfogva az utcán, ami Ázsiára egyáltalán nem jellemző, mégis a statisztikák szerint itt születik a legkevesebb gyerek a fejlett országok közül. Egy másik dolog, ami nagyon erősen megmaradt bennünk, az a konyha. Elképesztő minőségű és ízletes ételek mindenhol, a kimcsit pedig egyszerűen imádtuk, és ami még feltűnt itt, az, hogy itt tényleg menő kutyának születni, mert az emberek hihetetlen szeretettel bánnak velük. Az utolsó este rábukkantunk egy egészen elképesztő kilátópontra, ahonnan az egész városra ráláttunk. Ezután következett életünk eddigi legolcsóbb repülése, mindössze 7000 forint per főbe került a repjegy Busanból Jejuba. Feladott podgyásszal! Jeju a koreaiak egyik legkedveltebb nyaralóhelye, tele vízesésekkel, botanikus kertekkel, sziklás és homokos strandokkal. Híres a vulkanikus kőből készült szobrairól, a narancsáról és a női búvárokról, akik akár 10-20 méter mélyre is lemerülnek palack nélkül, hogy kagylót és tengeri herkentyűket gyűjtsenek. Miután felvettük a bérelt kocsinkat, a sziget déli városa, Seogwipo felé vettük az irányt. Ez egy jó kiinduló pont, hogy csillagtúra-szerűen felfedezzük a szigetet.
A Jongmori Coast Jeju egyik legkülönlegesebb partszakasza, ami több millió évvel ezelőtti vulkánkitörések nyomán alakult ki. A sziklafalak rétegei jól mutatják a sziget vulkanikus múltját, és egészen különleges látványt nyújtanak a tengerparton sétálva. Innen pár perc sétára található egy buddhista templom, amit érdemes megnézni, ha az ember erre jár. Bejártuk a Songgaksan hegyi ösvényt, ami nagyjából 4 km hosszú és könnyen végig sétálható. Útközben végig gyönyörű kilátás nyílik a sziklás partvonalra és a környező szigetekre. Ezután egy olyan helyre kerültünk, amiről eddig nem is hallottunk, csak véletlen találtunk rá a térképet böngészve. Egy erdő tele színes installációkkal és művészeti alkotásokkal. Tényleg nagyon kreatív és látványos kiállítás volt, ez volt az egyik kedvenc helyünk Jejun. Ez a dél-koreai Hobbiton.
이어도 살아 잘도 간다 잘도 간다 허구나 헐구나 굴지를 하여 비가 오고 하소라마는 내속 졸라 못 돌려라. A híres dzsadzsúi búvárnők, az úgynevezett henyók minden nap bemutatót tartanak. Nekünk ez egy kicsit túl hype-olt élménynek tűnt, a rövid táncon kívül igazából sok minden nem történt, és a merülés alatt sem fogtak semmit. A napfelkelte csúcs Jeju egyik ikonikus látványossága, amely egy víz alatti vulkánkitörésből született több ezer évvel ezelőtt. A tetejéről gyönyörű kilátás nyílik a kráterre és az óceánra, ezért sokan napfelkeltekor másznak fel ide. A napfelkelte csúcstól nem messze található a Sobjikoji, ahol a fő látványosság a sziklák tetején található világító torony. 무료 주차로 차량 번호가 3025인데 지금 계속 바리케이트는 안 올라가고 있어요. 3025번이요? 네네. 차량 번호 중 뒤에 네 자리를 입력 후 확인 버튼 오케이. 이용해 감사합니다. 지금 혹시 올라갔나요? 됐어요. 네. 바이바이. 네, 안녕하세요. Megúsztuk, hogy fizetni kelljen. Wishes on satellites. Used to stay up at night, hoping one day that the stars would align. Left a trail of broken hearts, but you were different from the start. How you smiled when you said my name that night. It's like I dreamed you up inside my head. I thought the picture perfect love was only in frames. Guess I pulled you right from the page into reality. Feels like I'm falling deep into your gravity. 'Cause it's like I dreamed you up. Every layer of your soul is better than the one before. Olyan jó illata van, ilyen citrusos. Kicsit ahogy a körmömet beleváljam. Nagyon jó. Mint egy ilyen illóolajna. Olyan, mint egy pomeró. Future are finally connected. It's like I dreamed you up inside my head. I thought the picture perfect love was only in frames.
itt eltöltött egy hét alatt megértettük, hogy a helyiek miért kedvelik Jejut. Mi is jól éreztük magunkat, de mennünk kellett tovább, mert várt már minket Gyeongju. Most ilyen. Ez nekem Japán jut eszembe, és Zakopáni keveredik. Right here, I live for this moment when you look at me and you say, my dear. It's like I dreamed you up inside my head. I thought this picture perfect love was only in frames. Guess I pulled you right from the page into reality. Feels like I'm falling deep. Gyeongju több mint 1000 éven át a Silla királyság fővárosa volt, ezért a város tele van templomokkal, tradicionális házakkal és királysírokkal. Mivel csak 2 napot terveztünk ide, ezért igyekeznünk kellett, hogy minden látnivaló beleférjen. Hazafele a buszon összebarátkoztunk egy koreai-amerikai párral és egy japán nénivel, akikkel a nap hátralevő részében közösen fedeztük fel a várost. Jó volt látni, hogy az idősebb korosztály is mennyire nyitott tud lenni. Hihetetlenül motiváló, hogy a 77 éves japán néni egyedül utazik, sőt nemrég még YouTube csatornát is indított, ahol a saját munkáit mutatja be. Megint úgy éreztük, mintha egy családtagjai lennénk, és mindent megtettek, hogy felejthetetlen legyen az együtt töltött idő. Real mozzarella. Cheers! Ezt nem tudtuk megfejteni mi pontosan, de majd meg akarom nézni. Ezt már megfejtettük, hogy kívánságkár. Jóslapokat lehet húzni, Jóslathúzó. utána lehet rá valamit írni, de hogy pontosan hogy működik, arra nem igazán jöttünk el. Tele van az egész hely, kb. 100 méteren belül legalább 5-6 ilyen selfie és fotósarok van, vagy hogy mondjam. Tele van ilyen helyekkel, különböző stílusban. Úgyhogy ha valaki selfie-t akar magáról, Itt van a következő például. igen, az itt megteheti. És még egy ilyen fotósarok. Hát bocsánat, megint ott hagytuk a mikrofonunkat. Ja, de Gyeongjuból jelentkezünk, és amint látjátok itt mögöttünk, sokkal tradicionálisabb ez a régió, mint például Busan volt, mert tényleg látszik, hogy itt még ilyen helyi építészeti stílusban vannak a házak, és egyébként ott a hátsóba például meg is lehet szállni. Sajnos mi már nem találtunk szállást ilyenbe, de azért a mi szállásunk is elég jó volt, majd arról teszünk be videót, és most megyünk tovább Szöulba, egy 4 órás buszút vár ránk, és majd onnan jelentkezünk. Én nem tudok betelni ezekkel a kirakatokkal, annyira gyönyörű, annyira hangulatos itt minden. Nagyon értenek ehhez. Saját véleményem szerint az öltözködéshez annyira nem, nincs ízlésük, de így minden máshoz nagyon van. Szoktuk bemutatni a szállásunkat nektek, mert általában egy ágy és egy fürdőszoba szokott lenni. De nézzétek most milyen jó kis szállásunk volt.
nagyon hangulatos. Az egész városban elvileg ilyen autentikus szállásokban is meg lehetne szállni, de számunkra ez is nagyon autentikus. És van egy kis fürdőszobánk, és mindezt 11 000 forintért, kávégéppel, és lent is van egy komoly kávégép. Úgyhogy most megyünk tovább. Derültek ide, ez nem? Egy lábnyom. Hogy? Dél-koreai utazásunk itt nem ér véget. Legközelebb Szöulból jelentkezünk. Ha tetszett a videó, jelezd vissza egy lájkkal, és ha nem akarsz lemaradni a többi videónkról, iratkozz fel a csatornára.